101 EV Park. 101 EV Park. Elektromos autók készletről. Gyerekek! NISSAN GT R R35! A végső összecsapás utáni napon. Ez a Feltöltve Fesztivál. Az ország Ja, hát a Redsonon beszéltünk. Ja tényleg? Jöttetek. Az nagyon szép színe van. A idő nem jött? 3-8! Nem jött a leány? V6 biturbo! A NISSAN GT R R35! Majd gyertek. Hatamányai? Akkor itt tud neki. Turbodízel a Seat Leon! Majd ez szép. Nem van. NISSAN GT R R35! 3-8 V6 biturbo! Egyértelműen NISSAN győzelemnek ígérkezik, én megsattolom egy ilyen 12